IT-s tartalom a csatornán, ilyen sem nagyon volt még. Egy Dell gépnek a javítását, illetve egy kis upgrade-et fogom ma megcsinálni. Ez az a Dell gép. Ezt selejtezésből szereztem. Nem indult el, és a munkahelyem leselejtezte, úgyhogy én ingyen elhoztam. Ez egy teljesen alap irodai gép, egy Dell Optiplex 3010. Jelen pillanatban egy i3-as proci van benne, 4 GB RAM és egy 250-es Winchester. A gép most már elindul. Annyi volt a problémája, hogy mindkét ventilátor teljesen meg volt szorulva benne, nem indult el, és emiatt a gép nem bootolt be. Ez egy ilyen védelmi dolog benne szerintem gyárilag, csak sípolt, illetve villogtatta a billentyűzetnek a ledjeit. Úgyhogy szétszedtem, kitakarítottam, átpörgettem a ventilátort, úgyhogy most már teljesen hibátlanul megy. Annyi, hogy hát nem egy izmos gép, egy viszonylag lassú i3-as processzorral, illetve 4 GB RAM-mal van szerelve gyárilag. Úgyhogy ez nem nagy kaland, egy Windows van rajta, elég lassan bootol. Úgyhogy ezt fogjuk most szerintem kicsit felfejleszteni. Be is szereztem hozzá már itt a szükséges dolgokat. Lesz itt RAM bővítés, egy 120-as SSD fog belekerülni, és ha minden igaz, egy új processzor is belekerül. Ez egy i5-ös processzor, hogyha minden igaz, ha jól emlékszem, úgyhogy ezeket fogjuk kicserélgetni. Előtte még csinálok egy ilyen benchmarkot. Van ilyen online internetes benchmark. Megnézzük, hogy mit teljesít most a gép, illetve mit teljesít majd az upgrade után. Úgyhogy jövök vissza, amikor indul a benchmark. De valószínűleg, hogy ez gyorsítva lesz. No, az előbbi részen látható volt, hogy 177,5 pontot produkált ez a számítógép ezen az online benchmark teszten. Egyébként a sebességét és a gyorsaságát mutatja, hogy amint megnyitok valami böngészőt, eltelik egy jó pár másodperc, mire bármi történik. Úgyhogy ez így annyira nem alkalmas semmiféle használatra ez a gép. Úgyhogy most a következőkben szétszedjük, megnézzük, és akkor belerakom az új alkatrészeket. Előzőleg én már portalanítottam, kitakarítottam, szétszedtem, megjavítottam a ventilátorát, úgyhogy most ez a része megvan. Úgyhogy akkor jöjjenek az új alkatrészek, és akkor megnézzük, hogy utána hogy muzsikál. No, ki is húzgáltam a vezetékeket. Itt vannak az új alkatrészek. Ja igen, azt még elfelejtettem az előbb elmondani, hogy ezeket az alkatrészeket, amik bele fognak kerülni, ezeket mind használtam, vásároltam. Nyilván újként is szerintem még talán meg lehetett volna venni, bár nem is biztos, hogy ezeket gyártják még. Igazság szerint a RAM az ugye 8 GB fog lenni összesen benne, úgyhogy ez 4 GB. Ez 2000 forint volt,
egy Samsung SSD, ezt 5000 forintért vettem, és egy processzor, ami úgy néz ki, hogy egy i5 3470 fog belekerülni, ez 3,2 GHz-es processzor, szintén 5000 forintért vettem, így 12.000 forintba kerül ez az egész upgrade lényegében. Annyit még elmondhatok, hogy ahová kerül, kizárólag böngészésre lesz használva, napi szinten 1-2 órát, tehát semmi játék, vagy ha igen, az is csak talán ilyen böngészőn keresztüli, ilyen netes játékok, maximum ennyi, tehát komolyabb feladatra nem lesz, úgyhogy azt gondolom, hogy ezekkel az alkatrészekkel, amik belekerülnek, és hát lényegében fillérekbe kerültek, nagyon sokáig még jó kis gép lesz. És mondom, ezt már leselejtezték, hogy kuka. Jó, akkor el is kezdem szétszedni. Igazából ezeket a kis Dell irodai kompaktokat borzasztó jó szerelni, és szerintem nagyon jól átgondoltan építették. Igazából egy karral ki lehet nyitni a belsejét. Itt látszik, hogy mik vannak benne. Lényegében ez alatt van a processzor, ezt fogjuk itt kicserélni. Itt van ez a Winchester, ezt kukázzuk, és a helyére fog menni az SSD, és alatta van a processzor, illetve a memória. Ott két foglalat van, az egyikben van egy 4 GB-s, és akkor a mellé fog belekerülni a másik 4 GB-s. Nagyon-nagyon-nagyon egyszerű szétszedni, igazából ez itt ennyi. Itt lényegében van egy elhúzható kar, és ki is tudjuk emelni az egészet. Ugye kihúzgálom még a vezetékeket. És ennyi volt. Ez a Winchester. Itt tulajdonképpen meg ez egy ilyen gyors záras. Ennyi. Ehelyre fogom betenni az SSD-t. A rögzítését még nem tudom pontosan, hogy fogom megoldani, mert ugye hát ez jóval kisebb. Láttam interneten lehet kapni, főleg ilyen Dell gépekhez kifejezetten ugyanez a világos kék színű ilyen SSD keretet. De hát csak külföldi oldalakon láttam, és hát igazából majdnem hogy annyiba került volna, mint ez az egész upgrade csomag együttvéve. Úgyhogy akkor azt inkább hagytam a fenébe. Úgyhogy ezt valami barkács módszerrel fogom majd betenni a Winchester helyére. Gondolkodtam még sokat, hogy a Winchester is megmarad, illetve az SSD is megmarad, és erről fog bootolni, de szerintem, hogy teljesen fölösleges, csak plusz energiát teszik, lassítja a gépet, nem lenne használva, bőven elég ez a 120 gigás az operációs rendszernek, és ahhoz, hogy böngészni lehessen vele. Egyébként jelen pillanatban egy Win 7-es volt a gépen, ha minden igaz, most egy Win 10-es fog fölkerülni rá. Jó, úgyhogy ez ennyi. A memória az ide jön, a processzort azt ez alatt találjuk, ezt mindjárt itt lebontom a csavarokat, alatta van a hűtő, és akkor csereberéljük. A memória berakása szerintem az egyik legegyszerűbb dolog. Egy irányból lehet csak berakni.
egy félkézzel, ez elég izgalmas. Így, és konkrétan belenyomjuk kattanásig, amíg ezek a rögzítők a helyükre nem mennek. Tulajdonképpen ez ennyi volt. Ez volt a legegyszerűbb, jön a processzor. Processzorról először a hűtőventilátort fogjuk leszedni. Ehhez hoztam egy csavarhúzót, 1, 2, 3, 4 és 5 csavar tartja. Ezeket kitekerem, és akkor aztán jön a processzor. No, leszedtem a processzornak a ventilátorát, most jön a hűtés. Ezt is fogja itt tulajdonképpen 2-4 darab csavar. Itt van alatta a processzor, és mivel ugye ez egy ilyen lapos ház, ezért az egész hűtés ilyen jól elnyújtva van benne, borzasztó elmés, és a ventilátor pedig egyből kivezeti ezt a hőt, ami itt termelődik, itt a hátsó rácsokon. Szedem tovább. Kicsavartam az összes csavart, úgyhogy megnézzük, hogy most lejön-e. Ha, úgy néz ki, hogy lejön. Szuper. Itt látszik a hűtésnek az alja. Oda érintkezik a processzor, kis hővezető paszta. És ez itt hát maga a processzor, és hogyha minden igaz, akkor ezt úgy tudom kivenni, hogy ezt itt lenyomom, kifeszítem, és ha minden igaz, ez így ki is nyílt, ez ennyi volt, és ha minden igaz, ki tudom venni a processzort. Érdemes megnézni, a processzor meg van jelölve irányba. Itt ezen az oldalon van egy kis nyilacska, az ujjat is majd ennek megfelelően kell berakni. Úgyhogy akkor ezt kiemeljük. És ennyi. Jön az új. Letisztítottam a processzort. Benne van már a foglalatban. Foglalatnál nagyon ügyeljünk arra, hogy jó irányba tegyük be. Bár szerintem lehet, hogy most már máshogy nem is lehet. Illetve amikor csukjuk le ezt a gyorszárat, itt a csavar alá menjen be ez a két kis karom, különben nem fogja leszorítani. Tehát bemegy a csavar alá, lenyomjuk, és oda be is rögzítjük. Jó, ez a rész megvan. A hűtőt letakarítottam a régi pasztától, amennyire csak lehet. Itt az új paszta, és akkor ezt kell most bekenni. Megoszlanak a vélemények, hogy hogyan, milyen módon. Valaki egy kis gömböt tesz a közepére, valaki X-ben, sőt láttam olyat, hogy négyzetben, valaki pöttyözi. Hát én nem tudom. Én szerintem az X-szel nagyon mellé nem lövök. És lehet, hogy még egy kicsit el is fogom kenni. Itt túl sokat nem akarok, hogy itt kifolyjon oldalt vagy mellette.
Jó, így félkézzel azért nagyjából ennyi. Így, nem? Jön vissza akkor a processzorhűtő. Ehhez majd szükségem lesz mind a két kezemre. Bepozícionálom, meghúzom a csavarokat, és akkor jövünk is vissza. No, a munka első része, ha minden igaz, akkor meg is van. Ott van bent az SSD, ott van bent az új processzor, alatta van a plusz memória, szerintem innen látszik is a két slot. Tulajdonképpen az SSD rögzítését hát nem vittem túlzásba, egy ilyen kétoldalú ragasztószalag, csíkkal rögzítettem nagyjából, hát ebben a vonalban ehhez a kék kerethez. Start, szerintem örökké lesz plusz egy nap, nem fog amúgy sem mozgolódni, úgyhogy ez így ennyi. A Winchesternek a régi keretét azt persze visszaraktam, lényegében ennyi. Jön még ez a takaró, és tulajdonképpen ezzel a fizikai része befejeződött, hogyha minden igaz. Egyébként a monitoron látszik az új konfiguráció, tehát 8 giga RAM van benne most már a 4 helyett, illetve ott látszik, hogy az i5-ös processzor került bele még, és nagyjából ez így ennyi. Most az új, nem is tudom, hogy látszik-e még valami. Ja, igen, hogy ott az SSD 120 gigás a SATA 0-ás vonalom. Jó, úgyhogy körülbelül ennyi. Telepítésnél majd még jövök. És már kúszik is fel a Windows 10 Home verzió fog felkerülni. Szerintem fél óra és meg is vagyunk. Felkúszott a Windows, most már csak a frissítéseket csinálom, de már most látszik, hogy elég gyors. Elkészült a benchmark az új konfigurációval, 400 pont, közel 400 pontot sikerült produkálnia. Szerintem érezhető is a gyorsulás. Tehát a Winchester helyett kapott egy 120 GB-os SSD-t, megdupláztam a RAM-ok számát, tehát 4-ről 8 GB-ra nőtt a RAM-ok száma, illetve egy i3-as processzor helyett egy i5-ös processzor került be, illetve a régi Win 7-es helyett egy Win 10 Home Edition került föl. Még mennek a telepítések, illetve a frissítések, a Windows frissítések, de azt gondolom, hogy ez a projekt késznek mondható. És akkor amibe került, ugye maga a számítógép ingyen volt, mert selejtezésre került a munkahelyemen. A processzor 5000 forintba került, az SSD 5000 forintba került, és a RAM pedig 2000 forintba került, tehát így 12 000 forintba volt ez a újítás, upgrade, de azt gondolom, hogy megérte. Lényegében ez filléres összeg ahhoz képest, hogy egy gép még sokáig én azt gondolom, hogy működni fog. És akkor egy utolsó bekapcsolási folyamat, hogy megnézzük, mennyire lett gyors.
Hát ennyi, körülbelül. Köszönöm szépen, hogyha megnéztétek ezt a videót. Ha legközelebb is szeretnétek hasonló ilyen barkácsolást, tákolást látni, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!